Ha elutazol és nem szeretnél sok időt tölteni a konyhába, készíts tonhalsztéket. Első lépés, rakd fel főni a krumplit. Tetszőleges edénybe hevíts föl olívaolajat vagy vajat. A tonhalszelet mindkét oldalát alaposan sózd meg. Mindkét oldalát borsózd meg ízlés szerint. Túlsütöd, kiszárítod. Ne süsd túl. Az egyik oldalán 1 percig, és a másik oldalán is 1 percig. Ha jobban átsütve szereted, akkor az egyik oldala 2 perc, a másik oldala 1 perc. Köszönöm a Kanári Kalandoknak, hogy segítette az utazásom. Én itt úgy oldom meg, hogy teszek rá egy kis teavajat, ezt találtam a konyhaszekrényben. Fűszerezem olasz fűszerkeverékkel. Ha tetszett a videóm, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára. Írd meg kérlek kommentben, hogy honnét nézed a videót.